Üdvözlöm Önöket, Önök a Világhíradót látják. Két városban is robbantott vasárnap az Iszlám Állam. A merénylet sorozatnak összesen 140 áldozata van. Miközben éleződnek a harcok, a világ vezetői újabb fegyverszüneti megállapodásról tárgyaltak. Legkevesebb 140 halottja van annak a robbantásos merénylet sorozatnak, amit az Iszlám Állam vállalt magára Szíriában. A terrorszervezet pár perces eltéréssel robbantott vasárnap Damaszkuszban és a nyugat-szíriai Homs városban. Két öngyilkos merénylő robbantotta fel magát, miután egy autóba rejtett pokolgép robbant. Homsban sorozatosak a támadások. A terrorszervezet legutoljára a múlt hónapban követett el hasonló támadást a városban, amit a libanoni Hezbollah harcosai őriznek. Az 5 éve fennálló szíriai konfliktus 250 000 áldozatot követelt, és csaknem 5 millió ember vándorolt el az országból. A szíriai elnök azonban kijelentette, visszavárja a menekülteket. Nem a kormány, hanem az ISIS elől menekülnek az emberek. Szeretnénk, ha mindenki visszatérne Szíriába. Biztosíthatom, hogy nincs mitől félniük azoknak, akik visszatérnek hazájukba, mondta Bashar al-Assad. Közben Amerika és Oroszország újra megállapodott egy lehetséges tűzszünetről. A két ország külügyminiszterei a genfi tárgyalások folytatása előtt előzetesen egyeztettek egy ideiglenes megállapodásról. Telefonon beszéltem Lavrov külügyminiszter úrral, és sikerült elérnünk egy ideiglenes megállapodást, mondta John Kerry egy jordániai sajtótájékoztatón. A megállapodás nem vonatkozik az ENSZ biztonsági tanácsa által terroristának minősített szervezetekre, például az Iszlám Államra. Az Al-Qaidához köthető Al-Nusra front ugyan beleesik ebbe a kategóriába, mégis bevonnák a tűzszünetbe. A felek szerint azért kell óvatosan kezelni a frontot, nehogy polgárháborús helyzet alakuljon ki Idlib tartományban, ahol az Al-Nusra harcol a kormányerői ellen. A szíriai ellenzék is nyitott a fegyvernyugvásra. Ők azonban az orosz légi csapások beszüntetését szeretnék. A szeptember óta tartó orosz légi hadjárat Törökországnak sem tetszik. A két ország közötti konfliktus a szíriai fronttól éleződhet, miután Törökország kilátásba helyezett egy szárazföldi akciót Szíriában. Oroszország azonban azt szeretné, ha Ankara abbahagyná a szíriai kurdok bombázását. Többen attól félnek, hogy az orosz-török feszültség fegyveres konfliktusig fajulhat a két ország között. Egy benzinkútnál találták meg azt a rendkívül veszélyes radioaktív anyagot, amelyet a múlt év végén loptak el Irak déli részén. A helyi környezetvédelmi minisztérium tájékoztatása alapján az anyag változatlan formában került elő, nem kell tartani sugárzástól. Az anyag egy török cég tulajdonában volt, nagyjából egy laptop méretű, különleges védőborítással készült táskában tartották, amikor tavaly novemberben eltűnt egy amerikai olajipari vállalat Bászrai raktárából. Sokan attól tartottak, hogy a sugárzó anyag az Iszlám Állam terroristái kezébe került. Hatóságok jelenleg is kutatják, hogy miként kerülhetett egy közeli város benzinkútja mellé. A hatóságokat egyébként egy járókelő értesítette a gazdátlan tárgyról. Mintegy 1000 migránst telepítettek ki a Calais melletti táborból francia hatóságok. A helyi médiában csak dzsungelként ismert telepen ezrek élnek. Többségük csak a kedvező alkalomra vár, hogy Nagy-Britanniába szökhessen a csalagúton keresztül. Egy 100 országi menekült szálláson pedig tűz ütött ki. A hatóságok vizsgálják, hogy gyújtogatás történt-e. Helyszíni beszámolók szerint a lángoló épület körül kisebb tömeg verődött össze, akik hangosan ünnepelték az ingatlan kiégését. Francia hatóságok 1000 embert telepítettek ki arról a Calais melletti telepről, amelyet a helyi médiában jobbára csak dzsungelként emlegetnek. A helyi vezetés terve az, hogy 1500-2000 főre csökkentsék az itt élő migránsok számát, akiknek a többsége csak az alkalomra vár, hogy Nagy-Britanniába szökhessen. Minden érintett, a kormányzati hivatalnokok, a helyi képviselők mind egyetértünk abban, hogy a dzsungelt fel kell számolni. Habár sok kérdésben vita van közöttünk, de a közjó és a tisztesség nevében ezt a célunkat meg kell valósítani. Ma a telet déli részét számoljuk föl, jelentette be egy régiós vezető. A helyi hatóságok egyúttal arról is beszéltek, 750 migráns számára biztosítanak elhelyezést átmeneti befogadó központokban. A hajózási konténerekből kialakított szállások számát 2000-ig kívánják emelni a közeljövőben.
Beszámolók szerint többen idegenkednek ezektől a szállásoktól. Sokan kifogásolják, hogy a bejutást új lenyomatvételhez kötik. Ez olyan, mintha börtönbe tennének. Mit kezdjek egy konténerrel? Egyébként sem szándékozunk itt maradni, csak Nagy-Britanniába akarunk továbbjutni, mondja egy pakisztáni menekült. Közben Németországban a lángok martalékává vált egy menekült szállás vasárnap. A tűz hajnali 3:30 körül csapott fel az épületben. Mire a tűzoltók a helyszínre értek, a tető szerkezet már lángokban állt. Fő feladatuknak azt tekintették, hogy meg tudják fékezni a lángok átterjedését a környező ingatlanokra, és ez sikerült is. Mutatta be az eset körülményeit a helyi rendőrség szóvivője. Hatóságok arról is beszámoltak, a helyszínen kisebb tömeg verődött össze. Az emberek hangosan éjjenezték a lángokat, a rendőröknek 3 ember távozásra kellett kötelezniük, mivel akadályozták a tűzoltók munkáját. 20 fölé emelkedett a Winston névre keresztelt ciklon áldozatainak száma Fidzsi-szigeteken. Többségük vízbe fulladt vagy repülő törmelék okozta halálát. Beszámolók szerint a tengeren 7 halász eltűnt. Sokan attól tartanak, hogy a távközlési hálózat helyreállítása után újabb áldozatokról érkezhetnek hírek. Alig maradt valami ennek a családnak az otthonából Fidzsin a szombati ciklon után. A vihar 320 km/h széllökésekkel sújtott le a több mint 300 szigetből álló országra. 8 voltunk otthon. A vihar mindent megrongált, ezért a templomba menekültünk, mondta ez a férfi. A ciklon megérkezése előtt sokan kerestek menedéket átmeneti szállásokon, amikben még mindig csak nem 8000-en tartózkodnak. Azt kérem a kormánytól, hogy a lehető leghamarabb segítsen, mondta egy koordinátor. A 900 000 lakost számláló országban a vihar több helyen áradásokat okozott, amik elpusztították a termést. Van, ahol nincs ivóvízszolgáltatás. Házak pusztultak el, és sok alacsonyan fekvő területet elárasztott a víz. Sok ember azt sem tudja, mihez kezdjen, mondta a miniszterelnök. Az ország legnagyobb repterét újra nyitották, a hadsereg pedig a nehezebben megközelíthető helyeken is megkezdte a károk felmérését. Országszerte szakadtak le elektromos vezetékek, amik a fém és üvegtörmelékkel együtt nagyon veszélyesek. Az ausztrál és az új-zélandi kormány jóváhagyta a Fidzsi-szigetek fővárosában tartott segélyek szétosztását. Az egyik ausztrál légitársaság azt ígérte, hogy járatait is újraindítja az országba. Már áprilisban elfogyhatnak az Etiópiának szánt élelmiszersegélyek. Az afrikai országban az elmúlt 50 év legsúlyosabb szárassága pusztít, ami miatt a 100 milliós népességének a tizede éhezik. Egy nemzetközi gyermekjogvédő és segélyszervezet szerint sok gyerek halhat éhen, ha Etiópia a február végéig nem kap további 245 millió dollárnyi gyors segélyt. Vészharangot kongatnak az etiópiai szárasság miatt. Az afrikai országban az 5 év alatti gyerekek közül csak nem 500 000-an alultápláltak. Közülük több mint 400 000-en súlyos állapotban vannak. Éheznek a terhes nők, és azok is, akiknek szoptatniuk kellene. Kórházba mentünk, miután megállapították, hogy a kislányom alultáplált. A kezelés hatására javulni kezdett az állapota, mondta egy 2 gyermekes édesanya. Etiópiának idén 1,4 milliárd dollárnyi segélyre van szüksége, aminek kevesebb, mint a fele gyűlt össze. Az élelmiszer beszerzése és leszállítása a szomszédos Djibouti kikötőjén keresztül 4 hónapba is telhet. A világélelmezési alap már szomáli földön keresztül is hozat élelmiszert. A legtöbb környéken élő embert tüdőgyulladás, hasmenés vagy malária miatt kezeljük. Tegnap a központi kórházba kellett küldenünk egy beteget, mondta egy ápoló. Afrikán belül Etiópia az egyik legszegényebb ország, ami ugyanakkor a kontinens egyik leggyorsabban fejlődő gazdaságával rendelkezik. Egyes részein olyan súlyos a helyzet, mint az 1984-es Aszály idején, amikor az ENSZ becslései szerint 1 millióan haltak éhen. Az El Niño miatt a kontinens más területein is élelmiszerhiány alakult ki. Az éghajlati jelenség hatására egyes helyeken áradások voltak, máshol pedig szárazság pusztít. Az ENSZ szerint a kontinens déli részén több mint 20 millió, a keleti részén pedig több mint 14 millió ember éhezik.
106 éves nő vitte táncba az Obama házaspárt. Az idős asszony a múlt héten járt a Fehérházban, és mint mondta, élete legnagyobb álma teljesülhetett azzal, hogy az elnökkel és a First Lady-vel találkozhatott. Annyira boldog vagyok, egy fekete elnök. Ezekkel a szavakkal köszöntötte Obamáékat a szintén afroamerikai nő. Az idős kora ellenére is kicsattanó energiával rendelkező asszony örömében átkarolta Michelle Obamát, és néhány lépést táncolt is vele. Az emlékezetes látogatásról készült felvételeket a Fehérháza napokban hozta nyilvánosságra. A képsorokat néhány nap leforgás alatt közel 25 millióan nézték meg. Önök a világhíradót látták, köszönöm figyelmüket, további szép napot kívánok!